Why did the revolution happen, and why did the workers support it so enthusiastically? Miért tört ki a forradalom, és miért támogatták a munkások olyan lelkesen? Hát a forradalom mindig csak ott és akkor tör ki, ahol az emberek rádöbbennek arra, hogy itt tovább élni nem lehet és nem érdemes. Ezt Marx mondta, nem én mondom. És Magyarországon 1956-ban úgy látszik, az emberek rádöbbentek, hogy ilyen körülmények között, ilyen feltétek mellett nem érdemes tovább élni, meg kell kísérelni szabadságot nyerni. Ez nem csak egy ember véleménye volt, ez az egész magyar nép véleménye volt, amit bizonyít a magyarság tömeges részvétele 1956-os forradalomban. Could you describe the fighting here in Csepel? Le tudná írni, hogy milyenek voltak itt a harcok Csepelen? Hát nagyon súlyosak, nehezek voltak. A mai Csepel nem hasonlít az akkori Csepelre, itt körülöttünk nem ilyen épületek voltak, hanem kis nyomortaniák, munkáskolóniák. Súlyos harcok voltak, november 4-én kezdődtek, és november 11-én esett el Csepel. Nagyon sok orosz harckocsi kiégett, kilőttek, az emberek az ágyukhoz mentek, itt légvédelmi ágyuk tömege volt. Nem tudom hány, 12, 14, 16. Ezek lőtték a közelgő oroszokat, lőtték a repülőgépeiket, véres harcok voltak. Az orosz repülőgépek mély támadásba géppuskázták az utcákat, az emberek, mintha vihar lett volna, beálltak az eresz alá, úgy védekeztek. Nem félt senki, nehéz harcok voltak. Explain how you became the leader of the Csepel workers. Magyarázza meg, hogy hogy vált a csepeli munkások vezetőjévé. Értem. Én 1952-ben kerültem Csepelre dolgozni. Itt dolgoztam, hátunk mögött van a henger, de az acélművek, hengerész voltam. Megégtem, és akkor elmentem egy másik szakmát tanulni, ami kevésbé veszélyes. Így lettem horizontál esztergályos. Itt dolgoztam 1952. július végétől, ez az első börtönöm után volt. Kényszerből jöttem ide dolgozni, máshova nem mertem elhelyezkedni. Hogy miért lettem munkástanács vezetője, nem vezetője voltam, a munkások képviselője voltam. A munkások nem vezetőt választanak sose, mindig csak képviselőt. Talán azért azzal tudnék válaszolni egyértelműen rá, hogy egy forradalomnak az az ismérve, hogy a forradalom első napjaiba elsöprik azokat az erőszakszervezeteket, államhatalmi szervezeteket, képviselőket, amelyek előidézték a forradalmat. És megválasztja a munkásság, minden forradalomnak ez törvényszerű, megválasztja a munkásság a saját képviselőjét. És én még ma is meghatottsággal gondolok arra, hogy engem választott meg itt a 35 000 ember, hogy képviseljem őket, segítsek egy szabadabb, demokratikusabb élet megteremtésébe, az ország gazdasági nehézségeinek leküzdésébe. Hogy miért választottak meg a munkásokat kell megkérdezni, nem tudom. Biztos élveztem a bizalmukat. Természetesen sok minden közre játszott ebbe. Az akkori politikai helyzet, az akkori körülmények, a harcok. Én nem voltam akkor tapasztalt ember, hisz mindössze 30 éves voltam. Mégis én lettem az elnök. Nem tudom miért ma se. Nem szolgáltam rá erre a bizalomra. De ma is büszke vagyok rá. What was the political situation immediately after the Russians returned, the dual power? Milyen volt a politikai helyzet közvetlenül azután, hogy az oroszok visszajöttek, ez a kettős hatalom? Igen. Nagyon nehéz erre válaszolni. Magyarországon az előbb említettem, hogy a nép fellázad, forradalmat csinál, akkor a nép megválasztja a képviselőit. Ennek a forradalomnak letörésére valakik, bármilyen erő, megözöli az országot, ellepi az országot, szétlövi a várost, akkor világos, hogy egy darabig nincs normális helyzet. Itt Magyarországon, itt Csepelen kettős hatalom alakult ki. Minden hatalom a munkás tanácsok kezébe volt. Mi beszéltünk a munkásokkal, a mi tanácsainkat fogadták meg, velünk vitatkoztak. Az államvezetés az a parlamentbe összpontosult orosz harckocsik védelme alatt. Ide egy sem lehet lejönni. Garanciát kértek, hogy biztosítsam személyi épségüket, ha ide lejönnek, de mivel? Nekem nem volt fegyverem, nekem nem volt harckocsim, munkás embernek éreztem magam, az voltam. Így jött létre az a kettős hatalom, hogy felül az orosz hadseregre támaszkodó kormányzat, alul, középszintől kezdve a munkástanácsok. Nagyon sok feladatunk volt, itt nem volt élelem, nem volt utánpótlás, nem volt szén.
ennek a gyárnak napi 200 vagon szélre van szükség, hogy az erőművét üzemeltetni tudja, hogy itt munka menjen. Szereztünk bulgároktól, osztrákoktól, és akkor a akkori közlekedési minisztérium, azt hiszem, vagy helyettese, kért kölcsön tőlünk egy konvojszenet és némi alapszenet, hogy tudja a vonatokat üzemeltetni. Én azt válaszoltam neki, ez telefonhívás volt, hogy osszák tovább a krumplit minisztériumra ilyen szinten. Nincs szükségünk, szervezzék meg ők is az ország életét, hogy mi megszerveztük Csepelen a munkások ellátását, élelmezését, és megszerveztük, hogy fűteni tudjanak, hogy ne legyen hideg szoba karácsonyra. A komlói bányászok egy egész tehervonat szenet, fekete szenet küldtek a csepeli dolgozóknak ajándékba, hogy be tudják fűteni a szobát karácsonyra. Tehát a közellátás minden a munkástanácsra hárult. Itt vágóhíd működött, itt húst mértek. Persze a munkástanács nem ezt látta fő feladatának. Nekünk az egész ipart át kellett volna alakítanunk. Mi nagyon komoly tevékenységet fejtettünk ki. Szelem Mihály volt akkor a magyarországi ENSZ gazdasági képviselője, közgazdász. Megkértük, 15-öd magával kijött, hogy mérje fel, hogy miért mentünk ebbe a kudarcba, mi váltotta ki ezt a hibát, hogy milyen útra lépjünk, mit termeljünk, mennyiért. Kérem, a közgazdasági csoport nem tudta megállapítani, hogy egy motorkerékpár mibe kerül. Szerettünk volna változtatni, idő se volt rá, mellette ránk maradt a politikai kérdés, hisz a Magyarország véleménye az volt, hogy addig nem dolgozunk, míg egyetlen orosz Magyarországon van. És mi mégis elkezdtünk dolgozni, nehéz volt. A munkás se értette meg, nem mindegyik, nem értette meg, hogy magunkra maradtunk. Elárvultunk. Nem hősi halottakra van szükség. Egy népírtásba nem mehetünk bele, dolgozni kell, hát nincs segítség. Elkezdtünk dolgozni. Nagyon keserves viszonyok között. Alig tudtok a termelés feltételeit megteremteni. Hát röviden vagy hosszan ez a válaszom a kérdésre. Could you describe your meeting with Kádár and whether he had a program? Igen, Tudna írni azt, amikor a Kádárral találkoztak, és volt-e programjuk? több alkalommal találkoztunk Kádárral. Első alkalmakkor. Nem úgy mentünk hozzá, mint miniszterelnökhöz, hisz a mi hitünk, meggyőződésünk szerint Nagy Imre volt a miniszterelnök. Nagy Imre nem köszönt le, elvitték. Ma se tudják megmagyarázni, nekem legalábbis nem, és gondolom rajtam kívül soknak, hogy lett Kádár miniszter. Na minden esetre ő volt a parlamentbe, küldöttség után ment hozzá, hogy megkérdezzük, mit akarnak. Ehhez hozzá kell fűznöm azt, hogy én beszéltem a megszálló orosz csapatok egyik parancsnokával. Véletlen esemény volt, bementünk valahol a Gorki fasorba volt a rezidenciája, és megkérdeztük, hogy mi munkástanácsok november 4-én, alias november 11-e után. Mi még szereplünk-e, vagy megszűntünk, mint jogi szerv? Mert bennünket az elnöki tanács értelmébe választottak meg munkástanács vezetőknek. Tehát ezt tisztázandó, elmentem az orosz parancsnokhoz, kísérettel természetesen, aki azt mondta, Magyarország előtt 3 út lehetséges. Tőkés restauráció, ezt nem engedik. Munkástanács vezette szocializmus építés, ezt jó szemmel nézik. A harmadik alternatíva netántán a régi kipróbált moszkvai út követése. Ebbe ő nem bízik, látja az eseményekről, hogy a magyar nép nem fogadja el a moszkvai utat. Tehát minden további nélkül dolgozzunk, bár az utunk nagyon nehéz lesz, hisz kipróbálatlan út. Ebbe a hídbe folytattuk mi a munkát november 11-e után, így vettük fel a munkát, így kerültünk megkérdezni a kormányra, megkérdezni Kádártól, hogy mit akar. Én nekem a következőt mondtam. Nagy úr, hogy tudnék én kormányprogramot hirdetni, mikor a 27-es számú harckocsival jöttem be Ceglédről Pestre, hát a harckocsiban nem tudok programot írni. Ez volt az első találkozás lényege. A következő találkozások is hasonlóan zajlottak le, semmi nemű programot nem tudott mondani. Megkérdeztem, hogy most az a változás, hogy a MDP-t MSZNP-re keresztelték, hogy nem az 5-ös osztályzat a legjobb, hanem az 1-es, hogy egy új címert csináltak. Nem tudott rá válaszolni. Majd az idő meghozza a programot, mi dolgozzunk, a kormány nem fog belavatkozni a termelés ügyeibe. Ez volt a koncepciójuk. Szerintem ők se tudták, mit akarnak. Mi tudtuk, hogy dolgozni kell, termelni kell, és értelmesebben kell irányítani a magyar ipart. Értelmesebben kell vezetni a magyar munkásokat, mint ahogy eddig vezették. Nem demagógiával. Hát ez volt a Kádárkor az első 3 beszélgetés. A legutolsó beszélgetésem december 30-án volt vele.
előbb közbe kell vetnem, hogy engem Kádár kinevezett a gazdasági mechanizmust megállapító kormánybizottság tagjává. Azzal a céllal, hogy dolgozzunk ki új törvényerejű rendeleteknek a tervét, amit majd el fog fogadni a majdani parlament, hogy a munkás önkormányzat hogy valósul meg. Ők nem fognak foglalkozni gazdasági kérdéssel, csak politikával, és mi ne foglalkozzunk politikával. Természetesen ez irreális kérdés, nem lehet ezt megcsinálni. A kérdés maga nonsens. Mi foglalkoztunk politikával, foglalkoztunk gazdasággal. Azzal búcsúztunk el, hogy majd később ismét összeülünk, és akkor majd meg fogják mondani, hogy mit akarnak ők konkrétan, mi a koncepció. Most ezt ne úgy vegyék, hogy ez politika. Itt Magyarországon kötött béralapot, minden kötött volt, szabályozott volt, hát mi fizettünk, aláírásomra a Nemzeti Bank kiküldte a bért, a pénzt, a pénzügyminisztérium nem tudott mondani, egyetlen minisztérium semmit sem. Tehát teljes programtalanul állt a kormány a kettős hatalomnak a felső fele az ország élén. Mi pedig hát élveztük a dolgozók bizalmát. Ez a helyzetük, ennek a helyzetnek 1957. január 5-én lett vége, mikor 5 párt értekezlet volt Budapesten. Ez az 5 párt volt a szovjet kommunista párt, a cseh kommunista párt, a román, a bulgár és a magyar kommunista párt. Nem tudom, az NDK-sok itt voltak. Azt tudom, hogy Gomulkáik nem jöttek el. Gomulkáik szimpatizáltak a forradalommal, velünk, munkástanácsok, ezt személyes üzeneteiből ismét tudom, ugyanezt mondhatom Titóékra is. És az 5 párt értekezlet után, azt hiszem január 5-én megjelent a nyilatkozat. Egy nyilatkozat egyértelműen leszögezte, hogy Magyarországon visszajön a régi pártrendszer, az egész kormány nyilatkozatban, archívumokban megtalálják. Az a szó, hogy munkástanács, hogy munkás önkormányzat, elő sem fordult. Meg sem említették. Why did the workers give in? Miért adták fel a munkások? Miért adták fel munkások 1957-ben? Nem tudom, feladták-e. A nemzeti tudat az egy különös valami. Nem hiszem, hogy minden angol ember minden reggel arra ébred, hogy hálát ad az Istennek, hogy angol. A magyar se arra ébred, hogy hálát az Istennek, hogy magyar. A nemzeti tudat az ember agyába történelmi pillanatokban jön előtérbe. Mondjuk az angoloknál is. Nem mindennapos dolog. Mikor 1957-ben már, 57 elején, januárjában látták az emberek, láttuk mi is, hogy teljesen reménytelen minden. Magunkra maradtunk. Akkor mit csináljunk? Harcoljunk tovább? Írtsuk ki a népet? Legyünk öngyilkosok? Nem. Felakasztották a fegyvert a falra, az elveiket nem adták fel, csak nem hangoztatták. Élni kell, enni kell, dolgozni kell, és ez az életrendje. Nekiálltak enni, élni, szeretni, dolgozni. Nem tudom, feladták-e. Nem tudom, az én korosztályom biztos nem. Akikben benne él élénken a történet, mi nem adtuk fel. Mindig bízunk valamiben. Bízunk abban, hogy leszünk még mi, hát jobb körülmények között is. Erre ennyi a válasz. Arra a kérdésére pedig, hogy ellene fordultunk-e a kettős hatalom idején a kormánynak? Persze. Budapesten megalakult a Nagybudapesti Munkástanács. Országos funkciót töltött be. Ez nem hatalmi szervezet volt, minden munkástanács küldött a Nagybudapesti Munkástanácsba, hogy hozzuk közös nevezőre a dolgokat. Ez a Nagybudapesti Munkástanács sokat politizált, ismételten tárgyalt a kormánnyal, ismételten. A kormány nem utasította el, de nem is fogadta el. Mindig halogató választ adott minden kérdésére. És a Nagybudapesti Munkástanács azt megelégelte, és döntésre akarta vinni a dolgot, és felszólította a magyar munkásságot, hogy tiltakozó sztrájkba kezdjünk 48 órára. Egyöntetű volt a sztrájk. Országban itt is. Kihalt volt a gyárudvar. Természetesen a Martin dolgozott, mert a vasat nem lehet otthagyni, mert belefagy a kemencébe. És ez gazdasági kár. De a sztrájk tökéletes volt. Országszerte, itt is. Tell us about your arrest and what happened. Meséljen a letartóztatásról és hogy mi történt azután. 1957. január 11-én elmentem a kormánybizottság ülésre, előzőleg lemondtam a munkástanácsi tisztségemre, lemondott itt, ebbe a gyárba, 867 munkástanács tag, és teljesen kilátástalan volt a 5 párt nyilatkozata után bármibe is reménykedni. Feleslegesen nem hajtottunk dolgozni. Elmentem a kormánybizottságba, hogy bejelentem a lemondásom, hisz nem nagy elekre kíváncsiak, hanem a Csepeli Munkástanács elnökére, Csepelen pedig megszűnt a munkástanács.
Közben itt Csepelen kitört egy fegyveres összeütközés a karhatalomban, halálos áldozatokkal. Délután 3-ig lőtték a gyárat géppuskákkal. Karhatalom. Bent a kormánybizottságnál bejött 4 férfi engem letartóztatni, nem engedte Gáspár és Fok, felhívta az akkori rendőrfőkapitány, bocsánatot kértek, elmentek, este 6 órakor mentem haza, a jugoszláv követség előtt, nem tudom miért ott megfogtak, betettek az autóba, letartóztattak. Elvittek, nem tartóztattak le. Volt egy 24 órás kihallgatás, udvarias volt. Ott aludtam, tovább nem voltam hajlandó beszélni, nem húzom soká, 3 napon belül halálra ítéltek. Utána ezt megváltoztatták, életfogytot kaptam. Végül a legfelsőbb népbíróság 12 évre mérsékelte a büntetésemet, ebből eltöltöttem majdnem 6,5 évet, 6 év 4 hónapot. Amnestia rendelettel szabadultam ki. A börtönről hadd ne beszéljek. Nagyon rossz élmények. Ártatlanul börtönbe kerülni. Nem tudtam megérteni miért. Ma se tudom megérteni. Én koncepciós pereknek tartom a munkástanács pereket. Mint ahogy koncepciós pereknek tartok sok más pert is, amely 1957-ben lezajlott, vagy 58-ban Magyarországon. Erről talán ennyit